Szép estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések extra nézőit. Kérem szépen, nagy fába vágtuk a fejszénket itt a Fehérvár Média Centrumnál, hiszen ebben az esztendőben ünnepli 70. születésnapját az Alba Régia Tánc Együttes. És lehetőségeinkhez mérten szeretnénk megszólítani mindazokat, akik ezt a legendás időszakot átélték, akik tettek érte, akik büszkén mondhatják, hogy igen, az Alba Régia Tánc Együttes országszerte, sőt mondhatom azt, hogy Európa és világszerte is ismert és elismert. Mai vendégem Kneifel Imre, a Tilinkó zenekar vezetője. Szervusz, örülök, szervusz, hogy itt vagy velünk. Én azt hiszem, hogy az életed egy bizonyos időszaka, a mai napig, ha úgy tetszik, a népzene körül forgott. Tehát most nem a pedagógust kérdezem, sokkal inkább azt a zenészt, aki estéről estére, táncházról, néptáncfesztiválról, néptáncfesztiválra részt vett táncosként, majd aztán később zenészként abban, hogy azok a koreográfiák úgy szóljanak, ahogy azt megálmodták. Hát ez valóban így van, fiatalkorom, sőt hát egészen korai fiatalkorom óta együtt éltem és élek a népzenével. De rögtön az elején egy helyesbítés, mert ez így igazságos, hogy valóban sokáig én voltam a Tilinkó Együttesnek a vezetője, de aztán úgy adottak a munkamegosztás, meg az elfoglaltságok egyebek révén úgy döntöttünk, hogy Gyuri öcsém vette át az együttes a zenekar vezetését. De hát ez mit sem változtat azon, hogy valóban az egész életünket, és nem csak az enyémet, hanem a Tilinkó, a mindenkori Tilinkó zenészei nevében is mondhatom, a népzene és a néptánc közelében és éjjel-nappal azzal együtt élve éltük. Hát ez valahogy úgy kezdődött, sok ilyen történet ismeretes, hogy néptáncosként kerültünk be a mozgalomba. Valamikor a harmadikas gimnazista koromban, amit a Vasvári gimnáziumban töltöttem, egy diáknapos győzelem után, egy soproni országos diáknapos győzelem után meghívtak táncolni az együttesbe, akkor még Botos Józsi, Ásó István és Fekete Ferenc, Gazdag Bélával, Babos Ricsivel és Rónai Lacival együtt négyünket. Aztán hát végül is ketten maradtunk a Bélával és táncoltunk, hát akkor bekerültünk ebbe a őrült mozgalomba, ami hétfő, szerdán, pénteken 6-tól 9-ig mindig táncot jelentett. Olyannyira, hogy amikor aztán a Zeneakadémia miatt abba kellett hagynom, akkor e három napon bizony viszkedtem, mert véremben benne volt ez, hogy 6-tól 9-ig mozogni, táncolni kell, és hát nagyon-nagyon megszerettem, és tényleg szenvedélyesen táncoltam. És így aztán, amikor abba kellett hagyni, mert tényleg zeneakadémista lettem, és aztán más elfoglaltságok, meg biztos öregettem is, nem tették lehetővé táncos legyek, akkor hát egyrészt Budapesten a Mákvirág együttessel hozott össze a sors, akiknek a primása Szijjártó Csaba igen, hát a Zeneakadémián a nagy kórusban ott ült mellettem a tenorban, és hát egy fényképet mutogatott, ahol a televízióban a bukovinai székelyeket, az érdieket, Kóka Róziék pávakörét kísérték szép székely harisnyában. Hát nekem megdobbant a szívem, ugye, mert éppen akkor voltam elszakadó félben, hiszen Pestre kellett költöznöm, abba kellett hagyni a táncot, és hát nem tudtam megállni, hogy el nem mondjam, hogy én pedig táncolok, és akkor valahogy így kerültem oda az együttes, az a zenekarhoz, akiknek a szólótáncosa voltam, amíg a Zeneakadémiára jártam, és hát nagyon sok felé jártunk, és közben szép lassan elkezdtem hangszereket is tanulni. Hogy jött a címbalom, a legendás címbalom? Hát az sokkal ezután volt, amikor aztán már a Mákvirág együttes Fehérvárról elbúcsúzott, ugye, Fehérvártól elbúcsúzott, és engem bíztak meg, hogy egy zenekart utánuk hozzak létre, ez volt a Mákszem, ugye, aki... Ugye Mákszem. Tehát kezdjük, hogy 74-et írtunk, amikor Szijjártó Csaba vezetésével a népi együttest, a Fejér megyei népi együttest elkezdte kísérni. Igen. Mert akkor még Fejér megyei népi együttes így hívták, volt. És akkoriban úgynevezett zenetanári együttes kísérte őket, tehát a zeneiskolában tanító, vagy dolgozó hegedűsök, brácsások, csellisták, bőgősök, ilyen kamarazenekari felállásban, kottából kísérték, úgyhogy ehhez képest tényleg releváns volt az az új hangzású és dinamikus, erőteljes
zenélési mód, amit a táncház mozgalom, illetve hát azt megelőzőleg ugye Pesó Elferi bácsiék, Kallor Zoltán, Martin György, Tímár Sándor és a többiek, Novák Tata fedeztek fel, és ez futótűzként terjedt az országban. És hát a Mákvirágék ezt tudták. És ez egy óriási változás volt akkor, hogy lábra játszottak közvetlenül a táncos lábára, kotta nélkül, fejből mindent, és azzal a hagyományos kísérletmóddal, aminek a csodájára jár ma is a világ, mert ez egy egyedülálló, főleg az erdélyi kísérletmódok, és annak a harmóniai gazdagsága, a díszítettsége az egésznek. Úgyhogy ebben mi is beleszerelmesedtünk, és amikor aztán a Mákvirág elbúcsúzott tőlünk, akkor én kaptam ezt a feladatot. Jött a Mákszem. Mákszem, akik az ő tanítás volt már? Részedről, hogy ezt folytatni kell, és a vezetéseddel egy olyan... Hát úgy történt, hogy megkérdeztek, a stílust, vállalom-e. Megkérdezték. Vállaltad, hála Istennek. És akkor vállaltam, de egyébként a kijárt úton jártam tovább, mert ahogyan a Szijjártó Csabáéktól ezt tanultuk, Döfkét, Nagymarosi Andrástól, Petrovics Tamástól, azon az úton jártunk tovább, tehát mi ez az út, hogy az eredeti népzenét, eredeti hangzásában megtanulni, tanulmányozni, és hát mint fiatalok ezt a lehető legnagyobb energiával végeztük, és tudtuk továbbadni, így a táncosok is megérezték, hogy egészen más zenére táncolnak. Ugye 1976-ban pedig megalakult a Tilinkó, ez egy legendás időszak volt, én azt mondom, hogy kinőtt egy új generáció, ugye ha Brückler, Vásárhelyi, Dénes Zoli, Varrók, Neyfel Gyuri, Török Sanyi, Polgár Zoli, Juhász Balázs, aztán a későbbiek, a lányok, Juhász Zsófi, Darányi Ági. Egy óriási hatással voltatok a város, és azt mondom az ország népzenei életére is. Hiszen, ha itt a hangszereket hadd soroljam fel, hiszen a magyar népzene szinte valamennyi hangszerét megszólaltattátok. Hegedű, brácsa, cimbalom, bőgő, tambura, duda, ütőgordon, furúja, doromb. Nyilván van még, de ezek az alapvetések. Ez is tudatos volt, hogy igenis valamennyi hangszer szólaljon meg? Hát egyfajta mohóság és tudásvágy hajtott bennünket, és hát nyilván előttünk voltak azok a példák, akiket követni tudtunk, ugye hát a vonós zenekarok tekintetében a Muzsikás együttes, a Sebő együttes, és aztán a melléjük szegődő más zenészektől hallottunk hol egy tamburát, hol egy tárogatót, hol egy dudát, ugye, és mi is megkedveltük ezeket a hangszereket, és elkezdtük megtanulni. Így hát a zenekar tagjai is több hangszeren játszanak. Gyuri öcsém például a hegedű mellett tamburázik, de hát ő bőgős is volt, brácsázott is, épp csak kézen nem állt, és Juhász Balázs is szintén tamburázik, gitározni is tud, Pogár Zoli is gitározik is, úgyhogy, és ez korábban is jellemző volt, Brückler Tamás is tamburázott, Varró Jani is a citra mellett tamburázott, tehát több hangszeren játszottunk. Az, hogy stílusosak legyetek, és hitelesek természetesen, és a népi kultúra hitelességére gondolok, mennyiben köszönhető azoknak, akik néprajzkutatóként, hiszen itt említettük Pesovár Ferenc nevét, segítettek, illetve az imént felsoroltakat? Annyiban, hogy mindig figyelmeztettek, ha letértünk a helyes útról. A helyes út pedig az, hogy ezt a zenét úgy átadni, úgy továbbadni, úgy megismertetni, hogy az hiteles legyen, csak akkor lehet, hogyha a stílust alaposan megismerjük. Az pedig konkrét hangzóanyagok, vagy konkrét zenész, tehát falusi adatközlők, így mondják, hogy adatközlők, tehát a hagyományban felnőtt és ott muzsikáló zenészek kezéről lelesve, eltanulva lehetett megvalósítani. Tehát akkor szóltak ránk, amikor erről az útról kicsit mondjuk a kávéházi zene stílusa felé nézegettünk. Hát stílus gyakorlatnak arra is szükségünk volt, de nem az a helyes út, hanem a hagyományos, az archaikus tiszta népzene. És ennyiben mindenképpen nagyon fontos volt Pesovár Feri bácsinak a tanácsadása, aki emlékszem, egy kalotaszegi összeállításunkban egy dallamért szólt, mert az bizony műdalos, nagyon magyar nótásra sikerült, és mi nekünk tetszett, és nem annyira vettük észre, hogy ez nem a legtisztább népzene. Ebben a misszióban biztos sokat segített az önálló koncertek, az ismeretterjesztő műsorok egyaránt, ugyanakkor én azt mondom,
hogy ami igazi áttörést hozott, az minden bizonnyal a táncházak megalakulása is. Emlékezzünk vissza egy kicsit az első táncházakra. Fantasztikus népszerűsége volt. Nem is gondoltuk volna egyik pillanatról a másikra. Hát igen, ennek a titka az egyrészt, és azóta is így látom, a mai táncháznak is ez a titka, és ez lenne a titka, hogy olyan zenekar, aki ezt nagy lélekkel, nagy szívvel, lélekkel, lelkesen és aktívan teszi, zenél, kísért táncot, zenekari darabot, koreográfiát. A másik pedig a tánctanító, aki teszi a dolgát méghozzá. Hát ez ilyen hangyaszolgalommal végzett munka, mert amikor a nagy tánctudók elől a zenekar előtt már szinte tombolnak és nagyszerűen táncolnak, ő akkor is hátul az új, a mindig felbukkanó új táncosoknak, leendő táncosoknak tanítja szépen a lépéseket előről. Ez volt a titka, az egyik titka annak, hogy bizony a táncházban, most a végét mondom, már az utolsó 10 évet, majdnem 10 évet, amikor a Malom utcai táncházban tartott táncházakban, hát több mint 400-an ott voltak, úgyhogy páran be is lógtak, ott egy tűt nem lehetett leejteni, és hát ugye a kiírás szerint 10-ig, 11-ig volt a táncház, de nem ritkán éjjel kettőkor még folyt a tánc. Igen, és hát éve volt a történetnek, te a Lackó Krisztinával beszélgettem arról, hogy hát a töpörtjük, tehát azért meg kell tartani azt a rendet, hogy a kezdőknek is legyen hely, és az a gyermekjátszók most is erre valók és nagyszerűek. De folytassuk veletek, hiszen pontos, hogy azért ezt el is ismerték. Felsorolhatatlan, ugye te kaptál aranysarkantyút, az akkor volt, aztán szocialista kultúráért, ne szégyeljük ezt a jelző szerkezetet, hiszen akkor ez volt a legrangosabb elismerés, ami egy kultúra területén valaki megkaphatott. De aztán jöttek többi, Procivitát, a Székesfehérvárért, népművészetmestere elismerések, nem sorolom, mert nagyon-nagyon sok van. Ez megerősítést hozott nektek, hogy figyelnek rátok és elismerik azt a munkát, amit beletettetek a népi kultúra megőrzésébe? Hát mindenképpen, mert azt mutatták, hogy olyan emberek, olyan csoportok, olyan grémiumok figyeltek föl erre a munkára, és figyeltek föl a zenekarra, a táncosokra, mert sokszor az együttesre közösen kaptunk azért elismerést, akik egyébként erre nem figyeltek volna fel, ha ez nem egy ilyen nagy hatású, és nem egy tömegeket megmozgató, és nagyon is azokra az évtizedekre nagyon is jellemző magyar mozgalom lett volna. Ennek a szakmai részét, hogy helyesen tesszük, helyesen végezzük, ezt igazolták vissza többek között ezek az elismerések, amiből azért megemlíteném még a gyermekekért. A gyermekekért, igen. Kitüntetést is. Amit a személy szerint, illetve a Tilinko együtt is jutott hozzá. Fontos kérdés, hogy ugye Botos József mellette vagy az egyetlen, és még Gazdag Béla, aki ugye majd később lesz a vendégünk, amikor megérkezik Finnországból, aki folyamatosan részt vesz ebben a küldetésben. Mennyit változott az együttes, mennyit változott a néptánc? Hiszen az alapok, a gyökerek azok ugyanazok, viszont a koreográfiák változtak, tudtuk, modernültek, ha úgy tetszik, valakinek tetszik, másnak nem. Mennyit változott az Alberigia Tánc Együttes a műfajon belül? Kellett-e, hogy változzon? Kellett, muszáj volt, hiszen mondjuk így a néptánc mozgalom és a tánc színházi követelmények is változnak, és egyfajta, hát nem szép szó a mókus kerék, de egyfajta önmegvalósító utcába megy előre mindenki a maga helyszínén, és ez abban a korban is, amikor mi muzsikáltunk, így volt. Emlékszem a Zalaegerszegi szóló, vagy a Kamaratánc Fesztiválra, ahol a legjobb együttesek tulajdonképpen egymást űzték bele a versenybe, és mindig követelmény volt, hogy valami olyant létrehozni, ami azelőtt nem volt. És ez egy látszólagos ellentmondás, mert az anyag, amiből építik a koreográfiát, az a hagyományban felelhető, onnan fölgyűjtött tánc, mozgás, anyag. Az nem változik, az már múlt idő, azt lehet mondani. Mégis ebből, mint forrásból, ebből kell mégis mindig újat
létrehozni a színpadra, és ez egy nagyon nehéz dolog. Hasonló nehéz a kortárs zene helyzete, hasonlóan nehéz, mert a hangok adottak, a hagyományok adottak, a hangok viszonyának a ismerete, vagy azoknak a törvényszerűségei, és hát a hatalmas zeneirodalom adottak, mégis ugyanabból újat létrehozni, és ráadásul ugye úgy, hogy a közönség azt be tudja fogadni. És itt jön egy újabb tényező, egy újabb szempont, hogy figyelemmel kell lenni a közönség befogadó képességére, az ő tűrés küszöbére, mert ha valami nagyon elrugaszkodott a még akceptálható művészi munkáktól, akkor ott hagyják az előadást, ott hagyják a színházat, ott hagyják a táncműsort, ott hagyják a koncertet. Tehát változik a világ azért. Beszéljünk a sikerekről. Ugye bejártátok a világot, Európát, a világban mindenütt jószerivel, minden földrészen voltatok. Viszont egy dolog számunkra, egy Székesfehérváron kivételesen fontos, ugye a Nemzetközi Néptáncfesztiválról beszélek, ami a semmiből indult. Krisztinát idézem megint, ugye az első fesztiválon, úgymond fesztiválon, összesen 3 fellépő volt. És mára kinőtte magát. És ez jól van így természetesen. Mennyit köszönhet a néptánc népszerűsítésében a Néptáncfesztiválnak, illetve a külföldi utaknak a táncegyüttes? Hát ezt leginkább ők tudják megfogalmazni, bár az első évtizedekben mi is ott voltunk. Ott voltatok, igen. Ezt az időszakot elemezik. Igen. Tulajdonképpen olyan mintákat ismertünk meg világjáró útjaink során, amelyekben csodaként láttuk mi is, hogy egészen kis létszámú, kis lakosságszámú települések olyan tömeg ünnepélyeket tudtak szervezni, rendezni táncműsorok köré, aminek mégis azért a mozgatórugója az volt, hogy a táncot táncolni is jó, meg nézni is jó, amelyeket hát megirigyeltünk és ellestünk. Itt Botos Józsefnek volt óriási szerepe abban, hogy ezt tanulmányozta, megtanulta, hogy hogyan lehet ezt tömegek számára hozzáférhetővé tenni olyan könnyed, népszerű formában, amiközben akár egy sört is meg lehet inni, de azért az ember látja, élvezi, érzi azt a táncot, amit figyel. És hát itt a társadalmi munkások, nem is tudom ma, hogy mondják, tehát azoknak a segítőknek, akik önzetlenül részt vesznek a szervezésben, és a fesztivál egésze alatt biztosítják azt, hogy minden gördülékenyen menjen, és a hangulatot is, mert sok esetben ők maguk is táncosok, és ez nagyon fontos. Ezáltal tudott egyre nagyobbá válni a fesztivál, másrészt pedig az együttes által megismert más táncegyüttesekkel kialakult kapcsolat, a CIOF tagság révén bekerült más együttesek tették egyre bővebbé ezt a tábort, és hát az nagyon fontos, hogy a fesztivál rendezősége, vezetősége mindig törekedett arra, hogy érdekes, új és egzotikus, és mindig néprajzilag hiteles, igen, együttesek jöjjenek ide, így aztán szakmailag is, de színpadi szempontból is, hogy jó nézni, életvidám, kicsattanó, humorú, temperamentumos táncokat hoztak ide egyre többet. Tehát csodamúltja van a néptáncnak, a Tilinkónak, és jelene is, és én bízom benne, hogy van jövője is. A fél évszázad ebből a 70 évből a tiéd, idestova, majdnem csak. Milyen következtetéseket vonnál le így ebből az 50 évből? Melyek voltak azok a pillanatok, amelyek mindig megerősítenek téged és elkísérnek a máig? Hát nem cserélném le egy másik 50 évre, bár annyi még nincs. Nincs, idestova azért van. Ahány év, arra nem cserélném le, mert azért az a rengeteg jókedvű tánc alkalom, ami legyen színpadi tánc, koreográfia, vagy táncház, vagy olyan spontán táncolás utcán, téren, vonat fülkében, strandon, derékigérő vízben, mikor a fiúk víz alá lebukva csapják meg a bokájukat, mert az van a koreográfiában. És még mondhatnám, hogy
vagy olyan extrém körülmények között, amikor 3 centis szúnyogok döftek agyon minket Finnországban, egy tó közepén, mikor zenéltünk, és a színpad majdnem elsüllyedt, mert hordókra építették, és a tánc hatására elkezdett hullámozni, úgy kellett megfogni a címbalmat, hogy ne táncoljon bele a vízbe. És sorolhatnám a sok-sok élményt, és mindeközben ezt a gyönyörű zenét művelhettük, játszhattuk, és a táncosok szeméből visszasugárzó öröm is azt, hogy ezt jó csinálni, mert nagyon jó tánc, nagyon szép táncok ezek. A magyar tánc az csodásan gazdag, temperamentumos. Hát a fiatalság erejének kifejezésére is a legalkalmasabb. Nem véletlenül járnak csodájára a világ más tájéről, de ne hagyjuk ki az öregeket se. Az idős generációk is milyen szépen táncoltak ezeken a felvételeken, amit ugye Pesolár Feri bácsi mondott, hogy a táncot azt lejtették. Tehát nem a csihipúi csapdosások együttes sajnos ezt az utat járja, hanem a szépsége a táncnak, amiben van hatalmas erő, dinamika, de a megfelelő helyeken. Tehát nem mindig. Méltóság is. Méltóság, szépség, líra. Nos, én akkor azt kívánom, hogy ez valósuljon meg továbbra is, mert nincs kétségem felőle, hogy szükség van rátok, rád, Tilinkóra, a néptáncra, és hát arra az útra, amit még hála Istennek nem fejezett be itt Székesfehérváron a táncegyüttes. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Én is köszönöm. Kedves nézőink, Neyfel Imrével beszélgettünk Tilinkóról, néptáncról, sok-sok mindenről, ami az Alba Régia táncegyüttes elmúlt időszakának fontos része volt. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk. Viszontlátásra!